Berri Aci vagyok, és megmutatom önöknek, hogy hogyan éljék túl. Az Antarktiszon egy ilyen olyan fafajta, hogy Huntingus, nem tudom miusz, és akkor azon egy ágat kell csak letörni, és lövést tudunk vele leadni. Ott van, látod, nézd! Látod, nekünk azt és akkor ott, arról le kéne törni egy ágat. Nos, ez amiről beszéltem, a Huntingus nem tudom miusz, hogy erről kéne letörni egy ágat, és azzal lövést leadni. Itt ez jó lesz nekünk. Nos, hát ez pont itt van a ravasz neki, és akkor így be lehet célozni a vadat. De itt még vannak, látják ezt? Ezeket a lábnyomokat? Ez egy olyan fajnak a neve, hogy mort, ami a császár pingvineket előszeretettel fogyasztja. Na és ez nagyon finom, és kukoricát eszik még nagyon sokat, úgyhogy erre kéne most vadászni. Nos, hát akkor most meg kéne nézni a mortot, hogy lehet-e ott van, látod? Ott van. Megvan, gyere! Itt van! Na! Hú! Na, ez jó lesz, mert ez csak kukoricát fogyaszt, és meg lehet enni, úgyhogy ezt eltesszük. Na, menjünk akkor! A francba! Én elhagytam a mortot. Jé, anyám csomagolt nekem. Na mindegy, gyúrok egy kis kenyeret a hóból, úgyhogy, mert hát fehér, mint a liszt, és akkor lehet belőle. Víz is van benne, úgyhogy meg kéne gyúrni. Hát és akkor el kéne kezdeni gyúrni a havat, hát a kenyér lesz belőle. Kezdjük el dagasztani, mint a tészta. Látod? Itt van. Na, ez mondom, ez a technika, ez mindig beválik, és még meg is sül. Úgyhogy már csak tüzet kéne rakni, és megsütni, amit anyám csomagolt. Nos, valami menedéket kéne most építeni, ezért be akarom ásni magam a hóba. És ezt megpróbálom. Hát ez nem sikerül. Ez nem sikerül, de most tüzet kéne rakni, hogy meg tudjam sütni az ételt. Úgyhogy akkor itt menjünk tovább azért, hogy ne úgy egy helyben maradjunk. Össze kell bokorni egy ilyen kupatot húból. De azért jó nagyot, hogy így összenyomkodjuk szépen. És akkor mondjuk itt van egy bot. Innen letörjük. Nem kell ilyen hosszú, és akkor ezt így belerakjuk. És a hóban ilyen gázok képződnek, és azok egyszerre fognak kirobbanni. Látják, mekkora volt a robbanás? Látják, mekkorát robban? És akkor most megsült a kenyér is, meg a mort is. Látják? Ezt mondtam, hogy maguknak, hogy ez csak kukoricát fogyaszt, és ezt így meg lehet enni. Itt van hozzá a kenyér,
így. Szépen. Gyorsan, gyere! Na, ott van Mátész bácsi, de maradj mögöttem, mert különböző hangjelzéseket kell adni, hogy eltűnjön. Nem ez az! Tűnjön! Na, most akkor ez egy még az őskorban befagyottó. Tudniillik, én már több milliárd éves vagyok, mert én tanítottam meg még az ősembert, hogy fejlődjön tovább. És akkor most kéne egy ilyen petabot-szerű, ezt letörjük, és akkor így fúrunk egy ilyen léket, itt, és akkor így leülünk, és akkor így horgászunk.